A szerkesztő Tóth Szente Lili nevében is köszöntöm a kedves hallgatókat, ez a Gyújtópont itt a Hit Rádióban, a mikrofonnál Király Tamás, mai vendégünk pedig Volner János, a Huxit párt elnöke. Jó napot kívánok, köszönjük, hogy elfogadta meg. Jó napot kívánok, üdvözlöm. Most a Volner pártot nevezték át Huxit pártra, vagy csináltak egy újat? Nem, természetesen ez történt. Barátaink alapítottak egy Huxit nevű pártot, és most a két párt egyesülése történt. Kik a barátok? Szintén hasonlóan gondolkodnak hozzánk, szintén úgy gondolják, hogy eljutott Magyarország arra a pontra az Európai Unióval való kapcsolattartás során, amikor ennek a kapcsolatnak egyszerűen véget kell vetnünk, mert már több lesz a kára, mint a haszna. És akkor ön lépett be a barátai által alapított Huxit párt? Összeolvadás történik itt egészen pontosan. Ez azt is jelenti, hogy megszűnik a Volner párt? Ez azt jelenti, hogy Volner párt és a Huxit párt, amit tavaly a barátaink hoztak létre, az egybeolvad, és ilyen módon folytatja tovább, tehát jogutódja lesz gyakorlatilag a Volner pártnak. Be tud mondani neveket, vagy nem ismert nevek? Nem ismert nevekről van szó, olyan emberek, akik nagyon hosszú ideje hozzánk hasonlóan gondolkodtak, és ők is úgy látják, hogy az Európai Unióból Magyarországnak ki kell lépnie, egyre több és egyre mérgesebb konfliktus lesz a két közösség között. Melyik a nehezebb, kilépni a Jobbikból, vagy kilépni az EU-ból? A Jobbikból nagyon könnyű volt azért kilépni, mert 2018-ban már eljutott a párt oda, hogy a baloldallal való összefogás küszöbön állt. Én akkor kiborítottam a Pirita közélemény előtt, tájékoztattam az embereket arról, hogy mi történik a Jobbikon belül, egy történelmi árulásra, az eredeti alapításkori értékeinek az elárulására készül a párt. Nem volt nehéz ott hagyni ilyen módon. Fontos azonban azt látni az Európai Unióból történő kilépésnél, hogy nekünk pártként van olyan szempontból nehéz feladatunk, hogy hosszú ideje az Európai Uniós tagság előnyeire kondicionálták a magyar társadalmat, tehát mindenkinek az jut először eszébe, hogy na de mi lesz a pénzzel, mi lesz az Európai Uniós támogatással, ami idejön, csak arra nem gondolnak, hogy itt az Európai Uniós tagság nem azt jelenti, hogy egy vége láthatatlan pénzeső lesz Magyarországon, hanem az azt jelenti, ha eléri a gazdasági fejlettségünk azt a szintet, ami ennek a kritériuma, akkor megszűnik az uniós pénzeső, és most már nagyon öles léptekkel arra felé tartunk, néhány év múlva ez a pénzeső el is fog állni. Szerintem a mai beszélgetésben majd alapvetően két fogalmat fogok sokat használni, az egyik a Huxit, a másik a Jobbik. Nyilván a Jobbik az ön volt pártja. Balassa Péter, aki most országgyűlési képviselő lett a Jobbikban, azt mondta, hogy a Huxit pártot tulajdonképpen a Fidesz hozta létre önön keresztül, illetve az volt a céljuk, hogy megteszteljék a magyar társadalmat az Európai Unióból való kilépéssel kapcsolatban, és ha látják, hogy a Huxit párt népszerű, akkor majd akár a Fidesz is beállhat ebbe a sorba. Mit reagál erre? Ez egy végtelen primitív gondolkodásmód. Itt hadd mondjam el, egyébként ez a baloldali újságíróknak és politikusoknak a sajátja, hogyha van valakinek valamilyen ötlete, akkor mindig a Fidesz sejtik mögötte, megjegyzem, az egész Jobbik mögött is korábban a Fidesz sejtették a baloldali politikusok. Igen, sejtették, hogy ezt a Fidesz hozta létre, itt természetesen nincs erről szó. De arra érdemes gondolni, hogy a Jobbik már nagyon régóta az Európai Unióval szembeni kemény kritikáját megfogalmazta, minden egyes jobbikos választási programba bele is került az, hogy az Európai Uniós tagságról szeretnénk ismét egy népszavazást elérni, mert ez az Európai Unió már nem az, amiben Magyarország belépett. Itt már egy posztkeresztény, liberális korszakát éri az Európai Unió, ami nekünk nem tetszik, és én azt látom most a negyedik kétharmaddal nyert választásából a Fidesznek, hogy a magyar társadalom erős többségének nem tetszik. Van egy egyharmados baloldali szavazótábor, amelynek részben tetszik, a másik része pedig hozzánk hasonlóan kritikusan viszonyul hozzá. Ön egyébként a népszavazáson igennel vagy nemmel szavazott az európai csatlakozást illetően? Én akkoriban már eleve miép szavazó voltam, és nemmel szavaztam az Európai Uniós csatlakozásra, tehát ilyen szempontból én abból az állapotból indultam ki, hogy nemmel szavazok. Hozzáteszem azt, hogy az euróatlanti gondolat az elvileg az északi vagy más néven kereszténynek nevezett civilizáció védelmét hivatott volna ellátni. Ennek a keresztény civilizációnak a védelmére és a képviseletére mára sajnos ez az Európai Unió teljesen alkalmatlanná lett, inkább csak roncsolja ennek az alapjait. Ugye a nézőpontbeli különbség a Fidesz, illetve az önök pártja között talán ott van, hogy a Fidesz azt mondja, hogy az európai közösség része vagyunk, és ezt belülről is meg lehet reformálni. Önök meg azt mondják, hogy ki kell lépni. Biztos, hogy jobb a kilépés?
Én megértem a Fidesz nézőpontját is, hiszen mi is nagyon sokáig mérlegeltünk, hogy vajon meg lehet-e belülről reformálni. Azonban azt érdemes megnézni, hogy merre felé mutat a trend. Gondoljon bele abba, hogy az Európai Bizottságnak az elnöke, Ursula von der Leyen asszony, ő például maga is elmondja, hogy az ő jövőképében nem egy önálló Németország áll, hanem az, hogy az Európai Egyesült Államok révén az Amerikai Egyesült Államok, Svájc vagy éppen Németország mintájára, ezt a három országot említette, létrejöjjön egy olyan államközösség, amit egy központi kormányzat vezet, és hát természetesen ki lenne ennek a központi kormányzatnak a vezetője, hanem az Európai Bizottság elnöke, azaz ő maga. Csak ezt megakadályozandó, nem jobb belülről gátolni ezeket a folyamatokat, hiszen pont most az orosz-ukrán háborúval kapcsolatos hatodik embargó kapcsán látjuk azt, hogy ha bent vagyunk, akkor tudunk fékezni, vagy tudunk vétózni, vagy tudunk blokkolni. Ha nem vagyunk bent, akkor lehet, hogy kevesebb taggal ugyan, de tényleg felállhat az Európai Egyesült Államok. Önnek ebben teljesen igaza van, hogy lehet valameddig fékezni, azonban arra felé tartanak a folyamatok az Európai Unióban, hogy egyre komolyabban fontolgatják befolyásos politikusok, legutóbb Macron francia köztársasági elnök, hogy Magyarországtól a vétó lehetőségét el kell venni, hova tovább a hetes cikkely szerinti eljárás, amit Magyarországgal szemben folytatnak, az már azt célozza, hogy Magyarországnak ne legyen szavazata sem az Európai Unión belül, ez pedig azt jelenti, hogy Magyarország úgy lenne tagja a jövőben az Európai Uniónak, hogy már fékező szerepet sem tudunk majd ellátni, tehát eszköztelenek leszünk. És sajnos az Európai Unió nyugati fele és keleti fele között van a jövőképekre vonatkozó döntő különbség, ők egy liberális világkorszakot szeretnének Európai Egyesült Államokkal, mi pedig önálló erős szuverén nemzetállamokat szeretnénk továbbra is, azzal, hogy megvan az önállóságunk a különböző területek irányítására. Gondoljon bele abba, hogy az Európai Unió már azt is meg szeretné szabni, hogy a magyar szülők milyen elvek szerint neveljék a gyermekeiket, milyen legyen a nemi felvilágosítás. Az ő jövőképükben az van benne, hogy drag queenek, ezek a homoszexuális férfiak járkáljanak be az óvodákba, iskolákba, különböző LMBTQ csoportok tartsanak ott szerepjátékokat, nemi felvilágosító előadásokat. Mi pedig úgy gondoljuk, hogy ez továbbra is a magyar szülőket megillető jog. Megjegyzem egyébként, az Európai Alapjogi Karta is a magyar szülőknél hagyja ennek a jognak a lehetőségét. Ezt most el akarják tőlünk venni. Mitől lenne jobb, hogyha kilépnénk? Hiszen attól függetlenül Magyarországra azok a fajta nemzetközi nyomások, illetve a média keresztül érkező érzékenyítő programok talán továbbra is megmaradhatnának, úgy vélem, hogy meg is maradnának, és említette a pénzt, de a pénz az egy dolog, ugye emellett azért van egy csomó olyan, hát elsősorban ilyen összeurópai kérdés, aminek meg mégiscsak vannak pozitívumai, ott van ugye a határnak a kérdése, a diákok külföldi egyetemeken tanulhatnak Erasmus programmal, ott van a piac, a közös piac, amiről szintén lehet vitatkozni, hogy az jó vagy sem, de mégiscsak ott van, és szerintem majd ebbe érdemes is talán belemenni, de hogy ha kilépünk, akkor én azt nem érzem, hogy mi változna meg másnap, és hogy biztos, hogy több a pozitívum, mint a negatívum. Igen, hát hadd mondjam azt, hogy vannak bizonyos dolgok, amit anyagilag nem lehet számszerűsíteni. Pont az előbb emlegetett problémák, tehát amikor már a családjainkon belüli viszonyokat szeretné Brüsszel a saját LMBTQ csoportjain belül megváltoztatni, ezért vajon mennyi pénzt kérjünk? Nyilván nem lehet pénzzel megváltani, tehát olyan döntő különbségek vannak a jövőképet, az értékrendünket illetően, ami már önmagában is elég a szakításhoz. Kijelentető az is egyébként, hogy ha nincs értékközösség az adott közösség tagjai között, akkor az a közösség fel fog bomlani, és azok, akik nem érzik magukat odavalónak, azok távozni fognak onnan. Hozzáteszem, hogy Magyarország az, ami az eredeti európai értékeket a jelenlegi pozíciójában őrzi, és Brüsszel volt az, aki ettől eltért. De én azonban nagyon fontosnak tartom azt elmondani, hogy milyen jövőkép lehet. Tehát
Az Európai Unión belül rengeteg olyan diák van, ha mondjuk az Erasmus programokra gondolok, aki az Európai Unión kívülről érkezett, és európai egyetemeken vesz részt az oktatásban. Magyarország is egyébként egy ilyen állam, rengeteg a külföldi diákunk, például az Orvosi Egyetemen, vagy a Szent István Egyetemen, a legnagyobb Agrár Egyetemünkön rengeteg a külföldi diák, tehát én ilyen jellegű problémákat nem látok. A multik, azok, akik megtelepedtek Magyarországon, olyan termelési tényezőkre akadtak az országban, jó infrastruktúrára, szakképzett munkaerőre, stb., amiért megéri nekik itt maradni. Megjegyzem, egyébként jelentős része van ebben a nagyon kedvező adókörnyezetnek is, amit megint csak Brüsszel és Washington együttesen szeretne lerombolni Magyarországon, azzal, hogy a globális minimumadót beszeretné velünk vezettetni. Tehát ezek a cégek jól érzik magukat, profitábilis a tevékenységük, rengeteg pénzt keresnek Magyarországon, tehát ők továbbra is maradnak. Azonban Magyarországnak nyit új lehetőségeket az Európai Unión kívüli élet. De abba gondoljon bele, hogy most történik, az orosz-ukrán háború nyitotta meg ennek az első fejezetét, kelet és nyugat összecsapása a globális térben. Van egy óriási geopolitikai küzdelem az Egyesült Államok és tágabb értelemben a nyugati érdekszféra, Oroszország és tágabb értelemben a keleti érdekszféra között. Ez pedig alapvetően átrendez nagyon sok mindent a világgazdaságon belül. Itt arra gondoljon például, hogy a kőolaj ára, ami meghatározza az életnek nagyon fontos viszonyait, az árakat döntő módon mindenféle terméknél, hiszen a szállítási költségek mindenbe beépülnek. A kőolaj árában másfélszeres különbség van az orosz Urals kőolaj és a Brent kőolaj, amit a nyugati országok preferálnak e között, és ez a másfélszeres különbség azt jelenti, hogy ha mi az Európai Unióval tartunk a jövőben, akkor másfélszeres áron veszünk mindent, értelemszerűen az energia is sokkal többe fog kerülni, de nem csak az energia, hanem minden terméknek az árába ezek az óriási költségtöbletek rárakódnak, és éppen ezért az Európai Unió egyre inkább halad afelé, pont az embargós politika következtében, hogy jelentős mértékben veszítsen a saját gazdasági versenyképességéből. Ezzel szemben tételezzük fel azt, hogy Magyarország elhagyja az Európai Uniót és önálló útra lép. Milyen új lehetőségeket nyit ez nekünk? Hát például azt, hogy a globális piacokról kieső orosz nyersanyagok, és ne feledkezzünk el arról, hogy Oroszország a világ egyik legnagyobb nyersanyag exportőre, azok valamilyen módon a világgazdaságba be fognak kerülni. Ezeket jelentős részben maga Kína forgatja be, ahol óriási növekedése figyelhető meg most az orosz energiahordozóknak és mindenféle nyersanyagnak, részint pedig igényel ez a szerep egy olyan európai közvetítő országot, amelynek a földrajzi lokációja, a gazdasági szerepe, a hagyományai, a kormányzás stabilitása egyaránt közvetítő országgá alkalmassá teszi. Ilyen volt hosszú időn keresztül, évszázadokon keresztül Svájc. Közvetítő ország volt, mindenki semlegesnek tekintette, és a svájciak igencsak jól élnek, egy hatalmas vagyont halmoztak föl ennek a szerepnek a tudatos kihasználásából. Most pedig azt látjuk, hogy már nem olyan szinten valósulnak meg ezek a folyamatok, mint amit Svájcnál láthatunk, hanem sokkal nagyobb léptékben. Magyarországnak tehát a mi felfogásunk szerint ezt ki kell használnia, mindent meg kell annak érdekében tennie, hogy mi legyünk az a közvetítő ország. Megjegyzem egyébként, hogy én nagyon sokat kritizáltam a belgrádi vasútvonal megépítését, ez a bizonyos kínai Selyemút magyarországi szakaszát jelenti, ugye más néven Kelebiei vasutat, de hogyha Magyarország ezt a szerepet tudatosan kihasználja, akkor ezen a Selyemúton keresztül Magyarországra lép be az áru. Itt nagyon fontos üzleti szolgáltató, logisztikai központok jöhetnek létre, és egész Európa gyakorlatilag egy magyarországi központtal juthat hozzá a különböző elsősorban kínai eredetű, tágabb kitekintésben távol-keleti eredetű árukhoz, amelybe ilyen módon vannak az orosz nyersanyagok is becsatornázva. Tehát ez egy akkora lehetőséget jelent Magyarországnak, ha mi erre tudatosan készülünk, tudatosan megteremtjük ennek minden infrastruktúrális és egyéb feltételét, akkor Magyarország a jövő időszakban
Európa új Svájca lehet, tehát az eddigi üzleti központok azért nem alkalmasak erre a szerepre, mert ahol a szankciókat kivetették ezekre a gazdasági szereplőkre, például gondoljunk bele abba, hogy Oroszország devizatartalékainak a felét a nyugat zárolta, magyarán szólva ellopta az orosz néptől, itt ahol kivetették ezeket a szankciókat, azok a hagyományos üzleti központok, itt elsősorban például Londonra, mint az Európai Unió korábbi nagy pénzügyi központjára, vagy Frankfurtra gondoljon, nem lesznek alkalmasak ennek a közvetítői szerepnek az ellátására, hiszen a keleti országoknak megszűnt irántuk a bizalmuk. Magyarország viszont olyan magatartást tanúsított az elmúlt időszakban, olyan a geopolitikai helyzete, olyan a földrajzi lokációja, hogy tökéletesen alkalmas erre, és meggyőződésem az, hogy Magyarországon az aranykort az hozhatja el, ha ezt a közvetítő szerepet az ország betölti. Említette a Budapest-Belgrád vasútvonalat, és közben azon gondolkoztam, hogy vajon az Európai Unió nélkül milyenek az országok. És hát ugye ott van Szerbia, vagy ott van a most sokat emlegetett Ukrajna, amelyek nem tagjai az Európai Uniónak, és ennek ellenére, bár Ukrajnát és Szerbiát szerintem külön érdemes vizsgálni, de azt láttuk, hogy voltak külső befolyásolási vagy partnerségi kísérletek, de hogy mennyire tudtak az országok ebből profitálni, és mennyire látszik azért mondjuk a lemaradás az Európai Unió országaihoz képest, akkor mintha azt látnánk, hogy összességében mégiscsak talán kifizetődőbb lehetett eddig az Európai Unió tagjának lenni. Én azt látom, hogy Ukrajnát például teljesen fölösleges ilyen szempontból ebbe az egész kosárba beletenni, hiszen Ukrajnát hosszú ideje már egy amerikai vezérlésű báb kormány vezeti az amerikai érdekeknek megfelelően, Zelenszkij pedig, akit most naponta látunk különböző katonai és vadász pulóverekben pompázni a TV képernyőjén, maga volt az, aki az ukrán nép talpa alól eladta a termőföldet, és kiárusította ezt külföldi tők és csoportok részére. Itt viszont többségében kínaiaknak. Nem? Többségében kínaiaknak, meg boldognak, boldogtalannak, aki fizetett érte, de egy... De akkor ez nem egy jó nemzeti érdek, ami azt jelenti, hogy ide jönnek a mezőgazdaságba beruházni a külföldi befektetők, és felpörgetik az ország gazdaságát? Nem, ez az, amit Ukrajnában végrehajtottak, ezt úgy szoktuk nevezni, hogy gyarmatosítás, ami történt. Tehát oda tettek egy báb kormányt, aki kiszolgálja a külföldi tők és csoportok érdekeit, és a végén az ukrán termőföldet, ami normális esetben a nemzettől elválaszthatatlan lenne a tulajdonviszonyokat illetően, kiárusították külföldi tők és csoportok részére. És ez 2015 után kezdődött, vagy előtte az orosz barát kormány idején is már? Kifejezetten Zelenszkij idején ment végbe ez a folyamat, tehát ő egyébként a háborút megelőzően hiába volt propagandisztikus érzékenyítésben része az ukrán népnek, jelentős részben elveszítette a népszerűségét Ukrajnán belül, pont azért, mert az ukránok talpa alól eladta a termőföldet. Itt azonban azt látjuk, hogy Ukrajna egyrészt olyan módon lett vezetve, ami nem az ukránok érdekeinek felel meg, hanem az amerikai geopolitikai érdekeknek, másrészt pedig egy olyan államot alakítottak ki, ahol részint a vezetés nyíltan náci érdekcsoportokat támogatott, részint pedig eltűrte az ország maffia módszereit, az országon belül uralkodó maffia módszereket, illetve olyan szintű korrupciót valósítottak meg, ami tökéletesen alkalmatlanná tette őket arra, hogy az Európai Unióhoz csatlakozzanak. Tehát akkor ezzel azt mondja, hogy Ukrajna nem azért szakadt le az Európai Unió többi országához képest, mert nem az EU tagja, hanem azért, mert rossz volt a kormányzat. Igen, illetve nagyon sokszor a nyugati hatalmak az Ukrajnához hasonló periféria államokat úgy kezelik, hogy nekik ki kell használni a természeti erőforrásaikat, ki kell használni bizonyos esetben a humán erőforrásaikat is, hiszen olcsó munkaerőre lehet szert tenni, de ez a gyarmatosításnak a modern formája, nekik nem érdekük, hogy Ukrajna felnőjön, és azt a szerepet betöltse, amit egyébként a létszámánál, a nyersanyagokban történő duskálásánál fogva egyébként betölthetne, hiszen egy nyersanyagokban rendkívül gazdag országról van szó. Mi a helyzet Szerbiával, ahol a délszláv háború idején meg szintén láttunk hasonlót? Igen, Szerbiában hasonló módon lépett fel az amerikai politika, először is romábombázták az országot, itt ugye emlékezhetünk a Belgrádot ért NATO katonai csapásokra, utána pedig mindent megtettek annak érdekében, hogy amíg olyan
kormánya van Szerbiának, addig elszigeteljék a nemzetközi kapcsolatoktól. Megjegyzem egyébként, hogy ezzel a politikával óriási tévedést követett el az Egyesült Államok, hiszen a szerbeket is inkább Oroszországhoz közelítette, hiszen nekik volt arra igényük és szükségük is, hogy egy erős gazdasági hatalommal szövetséget kössenek, és megjegyzem, az oroszokkal szemben is ez történt. Oroszország nagyon régóta, Nagy Péter óta már tudhatjuk ezt az ambícióját, megpróbál az Európai Unió, az európai kontinenshez közelíteni, de a nyugat folyamatosan két kézzel eltorta az oroszokat, mint szalonképteleneket. Itt sajnos azt láthattuk, hogy Oroszország az elmúlt években nagyon sokat tett annak érdekében, hogy közelebb kerüljön a nyugathoz, és az európai piacnak integránsabb részévé váljon. A nyugati államok, elsősorban az Amerikai Egyesült Államok tett meg nagyon sokat annak érdekében, hogy az oroszokat innen eltávolítsa. Elkezdték lőni Donbaszt, önök is többször foglalkoztak ebben a műsorban ezzel a kérdéssel. Polgári áldozatok ezreit követelő fasisztoid ukrán támadás követtek el az orosz polgári lakosság ellen, és aztán ennek az lett a vége, hogy lett egy háború, és ez a bizonyos gazdasági különválás megtörtént. És én még egyszer visszakanyarodva ide, ebben látom az óriási lehetőséget, hogy ez egy új helyzet, ez az új helyzet a globális gazdaságban új közvetítő országot igényel, és Magyarországnak megvan a lehetősége arra, hogy ezt a szerepet kihasználja. Nincs benne az a kockázat, hogy ha Magyarország kilép az EU-ból, akkor utána mindenki még inkább, és immár sokkal legálisabb eszközökkel tud dolgozni Magyarországnak az elszigetelésén, ahogy most elmondta egyébként, hogy például Szerbiát hogy próbálták meg elszigetelni. Szerintem nagyon fontos azt látni, hogy ha Magyarország megfelelő termelési tényezőket kínál, akkor nem csak a nyugati cégek vannak a világon, akik ezeket a termelési tényezőket ki tudják használni. Most már az Outward FDI, azaz a külföldi tőkebefektetések, működő tőkebefektetések tekintetében sokkal aktívabbak a keleti cégek, tehát itt már nem csak arra kell Magyarországnak lőnie, hogy egyoldalúan az Európai Unió és az Amerikai Egyesült Államok cégei fognak majd itt megtelepedni, és egy egyoldalú nyugati függésünk alakul ki. Most már sokkal aktívabbak a piacon a keleti befektetők, Magyarországon is ezek jelentős részben megjelentek, és egy ilyen kis országnál különösen gyorsan ki lehet használni például a pénzügyi szolgáltató központok jelentőségét is, ami óriási lehetőséget jelent az ország számára. Ez mit jelent, hogy legyünk adóparadicsom? Vagy? Részint az, hogy kedvező adókörnyezetet őrizzük meg. Tehát Magyarországot most például az Európai Unió amerikai vezetéssel azért támadja, mert túl alacsonyak Magyarországon az adók, és túl kedvező az adókörnyezet. Számunkra viszont ez egy versenyképességi előny biztosító helyzet, ami természetes módon ki kell, hogy használjunk, és én azt látom, hogy Magyarországnak ilyen szempontból sokkal jobbak a lehetőségei, mint a nyugati államok. Amit viszont kritikaként megfogalmaznak nagyon sokan a magyar gazdasággal kapcsolatban, akár még jobboldali közgazdászok is, hogy túlságosan belementünk abba a versenybe, hogy az embereknek a bére azért még mindig alacsonyabb a világ vagy az európai átlaghoz képest, és nyilván a kedvező adó környezet is sokat számít, de elsősorban azért jönnek ide a befektetők, mert itt még az átlag árhoz képest lehet alacsonyabb áru munkaerőt találni. Hogyha elkezdenénk még inkább belemenni egy ilyen versenyben, akkor nem félő, hogy a magyar bérek még alacsonyabbak lesznek? Hát hadd mondjam el, technikai szinten a magyar munkanélküliség az közel 0%-os, tehát gyakorlatilag szinte teljesnek tekinthető Magyarországon. Aki akar, tud dolgozni. Aki akar, tud dolgozni, óriási a munkaerő igénye a gazdaságnak, és Magyarországnak szerintem ebben van a jelenlegi gazdaságpolitikának nagy tévedése. Át kell térnie abba a korszakba, hogy már elkezd szelektálni a különböző befektetők között. Megjegyzem, a befektető nem szükségszerűen külföldit jelent, jelenthet magyart is, sőt, ez lenne az ideális. Tehát nekünk szelektálnunk kell, aki csak alacsony hozzáadott értékű tevékenységet szeretne Magyarországra hozni alacsony bérekkel, azokat a csoportokat egyre inkább a jövőben Magyarországnak el kell engednie, és kifejezetten arra készíteni föl a lakosságot, hogy magas hozzáadott értékű tevékenységet tudjon végezni. Ugye mi lehet ennek az alapja? Nyilvánvalóan a versenyképes oktatás, egyébként magam is lájkolom, ha szabad ezt a kifejezést használom, a tanárok bértörekvéseit, hiszen ez az első lépés, tehát egy versenyképes oktatás, és nagyon fontos azt látni, hogyha Magyarország meg akar
ragadni ebben a globális versenyben valahol elől vagy előre szeretne kerülni, akkor ehhez olyan lépések kellenek, amely úhatatlanná teszi, vagy megkerülhetetlenné teszi a magyar márkák bevezetését. Az ugyanis nem egy normális állapot, hogy mi a globális értékláncoknak részei vagyunk, de jellemzően a folyamatban kisebb szerepet látunk el. Itt önálló magyar márkák létrehozására van szükség különböző területeken, és mondok önnek egy példát, például, hogy az ausztrál farmerek összetudtak egy közös bormárka mögé állni, most szándékosan nem akarom a nevét mondani, tömörödtek azért, mert ha egyesével próbálnának megjelenni a világpiacon, és a kínaiak azt mondanák, hogy ebből a borból akkor kérek 4,5 millió palackot, akkor egy-egy gazda nem tudja ezt az igényt kiszolgálni. Viszont ha megfelelő standardok alapján létrejön egy ilyen tömörülés, ahol kiszolgálják ezeket a nagyobb piaci igényeket is, az sokkal előrébb mutató. Ezt Magyarországon például nem tudtuk megtenni. Tehát rengeteg olyan lehetőség van még a magyar gazdaságban, amivel sokkal nagyobb lépéseket lehetne a globális gazdaságban megtenni. Az egyik nagy mulasztásának egyébként a gazdaságpolitikának pont a magyar márkák hiányát tartom. Itt már jó néhány menő, nyugaton is ismert magyar márkának kellene lennie. És akkor itt még muszáj beszélnünk a német gazdasági kitettségről. Ugye a Németország mégiscsak próbál az Európai Unió zászlós hajója lenni, aztán, hogy ez mikor, mennyire sikerül, az megint egy más kérdés. De a német multiknak a Magyarországra és a magyarországi beszállítókra és a magyarországi munkaerőkre gyakorolt hatása az ugye kétségtelen. Ha holnap kilépnénk az Európai Unióból, akkor ezek a német cégek maradnának egyszerűen csak a jó gazdasági környezet miatt? Kérdezem ezt azért is, mert most pont az orosz-ukrán háború mutatja meg, hogy nem mindig gazdaságilag racionális döntéseket hoznak. Van, amikor bejön az ideológia, és most látjuk például, ahogy Oroszországból kivonult egy csomó multicég. Önnek teljesen igaza van benne, volt egy politikai elvárás, hogy vonuljanak ki Oroszországból, azonban én éveken keresztül voltam az országgyűlés gazdasági, pontosabban a gazdasági bizottságának is az alelnöke, de a vállalkozásfejlesztési bizottságának az elnöke, rendeztem is járműipari konferenciát, és különböző multicégek, különböző igazgatóival részletes mélyreható beszélgetéseket folytattunk ebben a témában. Olyan szinten be van ágyazva ide már a német autóipar. Hozzáteszem, ezt ugye úgy kell szemlélni, hogy nem önmagában az Audi van, hanem az Audi körül megtelepedett 30-40 olyan beszállító, akik nemzetközi beszállítói az Audinak, akiket részben nem is ismernek az emberek, hiszen olyan cégekről van szó, aki csak ezt a bizonyos gyári beszállítást végzi, kiskereskedelmi forgalma nincs, ezért márka nevet sem épített, de nagyon fontos szereplők, tehát egy egész globális értéklánc a hozzáadott humán munkaerő biztosította értéktöblettel együtt. Viszont ezek sem magyar cégek, hanem ezek is német cégek. Nem? Jelentős részben most már hála Istennek magyarok, itt gondoljon például a Jász Plastikra vagy a Csaba Metálra, tehát itt azért vannak komolyabb magyar szereplők is ezen a piacon, tehát ahogy megtelepedtek itt, az rendkívül nehéz elmozdítani, illetve azok a termelési tényezők, amelyek arra ösztönözték őket, hogy Magyarországra jöjjenek, egyre kevésbé állnak rendelkezésre más kelet-európai országokban, mert egyszerűen nincs elegendő szakképzett munkaerő, nincs olyan infrastruktúra, nincsenek olyan autóipari hagyományok az adott térségen belül, tehát ezeket rendkívül nehéz elmozdítani innen. A másik része pedig tényleg az, hogy arra kell gondolnunk, hogy nem csak német, nem csak nyugat-európai befektető létezik a piacon, hanem többek között kínai, vietnámi és bármilyen egyéb, tehát nagyon sok olyan keleti befektetés érkezik most a régiónkba is, a világon pedig még egyszer hangsúlyozom, sokkal aktívabbak és nagyobb összegeket fektetnek be, mint a nyugati államok, amiket Magyarországnak határozottan érdemes lenne kihasználnia. Huxit. Azon gondolkodtam, hogy amikor volt a Brexit, és Nigel Farage elindította ezt a mozgalmat, akkor sokan mosolyogtak rajta. Aztán egyrészt megtörtént még hozzá úgy, hogy annak a tényleges következményeiről lehetett látni, hogy a britek inkább utólag kerestek rá a Google-ben. Nagyon nehéz volt kilépni. Emlékszem arra a korszakra, amikor itt a Hit Rádióban mondjuk 3 havonta megkérdeztünk egy Nagy-Britannia szakértőt, hogy akkor most Melex Huxit és Brexit, és mindig kérdéses volt, aztán valahogy összejött, aztán most lehet, hogy majd lesznek, akik meg abból visszamennek, szóval eléggé bonyolultan alakult.
önöknek mi a céljuk, hogy napirenden tartsák ezt a kérdést? Nekünk az a célunk, hogy elérjük a Huxitot, tehát nyilvánvalóan tematizálnunk kell. Nagyon sok olyan tényt kell közülnünk a magyar társadalommal, aminek most az emberek nincsenek tudatában. Egyébként nem is őket hibáztatom, hiszen egy átlagembernek nincs ideje arra, hogy gazdaságpolitikussá képezze magát, és adott esetben olyan tényeknek nézzen utána a Bloomberg Financial lapjain például, amivel egyébként a magyar sajtó egyáltalán nem foglalkozik, ezt nekünk kell megtennünk. Tehát el kell érnünk ezt az állapotot, hogy ezt a felvilágosító munkát elvégezhessük, és ennek végén az ország eljusson oda, hogy az emberek többségét meggyőzzük arról, hogy érdemes kilépni az Európai Unióból. Egyébként én nagyon sokszor azon mosolygok, hogy különböző elsősorban baloldali liberális újságírók mekkora lenézéssel tudnak rólunk beszélni. Érdekes egyébként, mintha nem lett volna történelme mondjuk akár a Jobbiknak is. Tehát gondoljon bele, azért mi mégiscsak személyesen én például ugye két országos mozgalmat szerveztem, ezeknek az arca voltam, 1 milliós szavazói tömeget tudtunk ezeknek megszerezni, és az ország legelősebb ellenzéki pártját tudtuk Vona Gáborral együtt fölépíteni. Tehát azért van mögöttünk egy politikai teljesítmény, lehet most cincogni, lehet most nevetgélni azon, hogy biztos ez nem fog sikerülni, meg a Volnernek nem is jutatott eszébe ilyen gondolat, mondják például 24 pontos újságíró, de én azt látom, hogy amit kétszer meg tudtunk csinálni, országos erős politikai mozgalmat tudtunk létrehozni, azt meg fogjuk most harmadszor is csinálni, és nagyon fontos azt látni, hogy olyan szempontból a mi hitelességünket nem érhette kritika, hogy ugyanazt mondjuk a politikáról, ugyanaz a világnézetünk, mint ami az elmúlt 11 néhány évben, amióta megismerhettek minket. Tehát nekünk nem kellett megváltoztunk, nem kellett föladnunk ezt, nem kellett új, nekünk nem tetsző szövetségesekkel frígyre lépni, mint ami a baloldalon megtörtént, és ez a hitelesség, én azt gondolom, hogy bőven megtérül. Ha már Vona Gábort említette, akkor egyeztettek a Huxit párt megalakulása óta? Nem vagyunk kapcsolatban Gáborral. Egyszer a Szent István körúton véletlenszerűen összefutottunk egymással, ugyanabba az étterembe mentünk mind a ketten, beszéltünk ott egy pár szót, de ilyen jellegű egyeztetés nincs köztünk. Azt látom, hogy neki is most egy más politikai útja van, ő alapvetően a párpolitikától most igyekszik távol tartani magát, és elemzőként dolgozik. Torockai Lászlóval, ahol ugye szintén nagyon érdekes, hogy szerintem a Mi Hazánk mozgalomnak a szimpatizánsai azért nagy részt egyetértenek a Huxit gondolatával, miközben most Torockai László arról beszélt, hogy hát majd meg kell fontolni ezt a kérdést, hogy hogyan tovább. Tehát nem volt egyértelmű ezzel kapcsolatban. Én nagyon bízom bennem nincs semmilyen témaféltékenység, én annak örülnék, hogyha minél többen beszélnének a Huxitról, és minél többen állnának e mögé az ügy mögé, hogyha a Mi Hazánk is mögé állna, és a Fidesz is mögé állna, és meg tudnánk győzni ezeknek a pártoknak a vezető politikusait arról, hogy érdemes a Huxittal foglalkozni. Megjegyzem egyébként, hogy az elmúlt időszakban számomra is meglepő módon nagy nyitottságot tapasztaltam rengeteg baloldali szavazó részéről a Huxittal kapcsolatban. Ők más szempontból látják ezt némileg, mint ahogy mi jobboldali politikusok látjuk, ők nem kis részben például a rezsijüket féltik. Ugyanis az mindenkinek azért leesik, hogyha bekövetkezik, amit a baloldali politikusok egész sora követelt például a választási kampányban, hogy zárjuk el az olaj és a gázvezetékeket Oroszország felől, akkor sokkal drágábban fogunk ezekhez az energiahordozókhoz hozzájutni, ha egyáltalán hozzájutunk, hiszen itt azért jelentős ellátásbiztonsági problémák elé is néz Európa. Tehát én azt gondolom, hogy nekünk például van egy olyan tervünk, hogy a külön a baloldali szavazók részére specializáltan megfogalmazott üzenetekkel szeretnénk a Huxitot népszerűsíteni, és elmondani nekik azt, hogy igen, jó néhány 10 000 forinttal több lesz a rezsi, hogyha az Európai Unió része fog Magyarország maradni, és ebbe a versenyképtelen magas költségeket okozó állapotba az európai államokkal együtt tartunk. És nagyon fontosnak tartom azt hangsúlyozni, hogy ha az Európai Unió politikáját szeretnénk követni, lehet továbbra is nyugati mintakövetésben gondolkodni, mint ami ez a magyar társadalom hosszú időn keresztül hozzászokott, de akkor tessék tudomásul venni azt, minden egyes tankolásnál, sőt tovább megyek, minden egyes vásárlásnál meg kell majd fizetni azt a felárat, amit az Európai Uniós tagság jelent. Az Európai
Európai Uniós tagságunk miatt ugyanis többe fog kerülni a tankolás, többe fog kerülni a hús, a kenyér és nagyon sok minden, egyszerűen azért, mert az embargós politika következtében számos keleti nyersanyagról lemond az ország, lemond az Európai Unió közössége, és ez az elzárkózás törvényszerűen egyrészt magasabb árakat, másrészt hosszabb távon nézve pedig romló versenyképességet jelent, hiszen a konkurenseink erről nem mondanak le, ők továbbra is hozzájutnak az olcsó energiahordozóhoz. Ha megnézzük az elmúlt éveket, és kivesszük az Európai Uniós forrásokat, Európai Uniós fejlesztéseket, akkor anélkül a magyar gazdaság azért százalékokban mérhetően is látszik, hogy gyengébb. Azt is tudjuk, hogy egy idő után majd nettó befizetők leszünk, ugye az egy másik helyzet. De akkor ön azt mondja, hogy meg tud állni a magyar gazdaság a saját lábán, vagy keresve új szövetségeseket, és ki lehet ebből jönni jól? Mert például a britek kérdésében is ugyanez a kérdés megfogalmazódott, aztán azóta se látjuk egyértelműen, hogy most akkor gazdasági nekik megérte, vagy nem érte meg? Ugye azt kell látni, hogy a britekkel kapcsolatban is van egy propagandisztikus előválogatása a híreknek, a rossz hírek mindig megjelennek, ami a Brexitnek a negatív következményeit, ugye a kamionsofőrök hiánya például, és több egyéb, azonban a jó hírek azok hiányoznak mindig ezekből a sajtó összeállításokból, tehát erről jellemzően nem szeretnek beszélni. Én azt szeretném tudatosítani mindenkiben, hogyha azt a bizonyos közvetítői szerepet, amiről itt az előbb beszéltem, Magyarország kihasználja, akkor nem csak, hogy hasonló módon folytathatja tovább, hanem egyenesen egy óriási fejlődés előtt áll a gazdaságunk, hiszen ez jelentős új távlatokat nyit mindenki számára Magyarországon, egy jelentős jóléti növekedés elé nézünk, ha ezt a közvetítő szerepet kihasználjuk. Ha elbaltázzuk, és mi magunk az Európai Unió részeként elzárjuk magukat a keleti országokkal való kapcsolattartástól, elzárjuk magunkat az olcsó keleti nyersanyagoktól, félkész termékektől, akkor Magyarország egy történelmi esélyt mulaszt. Ha az Európai Unióra nézünk globális szinten, kicsit hosszabb időtávban érdemes megnézni azt is, hogy az elmúlt 40 évben az Európai Unió világgazdasági részesedése a felére apadt. A felére apadt 40 év alatt. Tehát aki azt mondja, hogy az Európai Uniót jól vezetik tehetséges politikusok, az nagyon könnyű megcáfolni ezekkel a gazdasági adatokkal. Itt látható az, hogy az Európai Unió az egyre inkább degradálódik, értékrendjét, gazdasági erejét, innovációs erejét tekintve egyaránt, a kelet pedig egyre inkább jön föl. És hozzáteszem egyébként, amikor arról beszélek, hogy az Európai Unió tagjaként minden egyes vásárlással megfizetjük az Európai Uniós tagságunk árát, az embargós politika következtében ez fokozottan igaz lesz. Azt is hozzá kell tennem, hogy nagyon sok olcsó keleti termékről azért mondunk le, mert az Európai Unió szabványainak nem felel meg. Tehát, hogyha most ön megnézi például, hogy egy metrószerelvényt mennyiért tudunk megvenni akkor, hogyha Kínából rendeljük, megjegyzem, sokkal előrébb tartanak a kínai vasútfejlesztések, mint bárhol Európában, akkor bizony azt láthatjuk, hogy feléért, harmadáért tudják a kínaiak ugyanazt a termékminőséget biztosítani, nem felel meg az európai szabványoknak, mert itt protekcionisták a gyártók igyekeznek kiszorítani a kínaiakat erről a piacról, azonban ezek a kínai metrószerelvények remekül működnek a kínai nagyvárosokban, és ezeknek az olcsó vásárlásoknak a lehetőségeiről is Magyarország lemond, ha ennek a közösségnek a tagja marad. Ebben nincs vita közöttünk, mint ahogy a piacról való lemondás is szerintem egy olyan kérdés, ami, hogyha a mérleg serpenyőjébe rakjuk a dolgokat, akkor ott egy érdekes helyzet bontakozhat ki. Gondoljunk a szabolcsi almára, meg még egy csomó minden dologra. De mi a forgatókönyv most? Ugye akkor megalapították a Huxit pártot, belátható időn belül népszavazást kezdeményeznek, vagy most elkezdik így szépen tájékoztatni a lakosságot, aztán majd meglátják? Nem, nekünk addig még nagyon sok mindent el kell végeznünk. Rövidesen föl fog állni egy nagyon egyszerű informatikai rendszerünk, amit két ember állít most össze, tehát ne egy ilyen globális, óriási rendszerre gondoljon. Elkezdjük az aktivisták toborzását, minden megyében föl szeretnénk állítani a saját aktivista csoportjainkat, helyi influencerekre kell szert tennünk, akik média háttér és anyagi támogatás hiányában is biztosítják a párt nézeteinek az elérését országszerte.
és elkezdjük építeni a Huxittal kapcsolatos tematikát, igyekszünk minél nagyobb teret foglalni. Én azt látom egyébként a közéleménykutatásokból, amit ezen a téren végeztek itt a Publicus felmérésére, vagy az Euróbarométer kutatásaira gondoljon, hogy Magyarországon több mint 1 milliós tábora van az Európai Unióból történő kilépés gondolatának. Ezeket az embereket azonban senki tervszerű információáramlással nem tájékoztatta arról, hogy mivel lehet ezt indokolni, és ezt a politikai akaratot Magyarországon most még nem képviseli senki, illetve most már itt van a Huxit párt, aki ezt nyíltan a zászlajára tűzte. Mi nem azt mondjuk, hogy majd meggondoljuk, meg mérlegelnünk kell, hanem azt mondjuk, hogy igen, eljutottunk oda, hogy az Európai Unióból ki kell lépnünk, és meg kell tennünk mindent annak érdekében, hogy a társadalmon belüli felvilágosító kampány ezt a bizonyos 1 milliós tábort először 2 milliósra, aztán 3 milliósra és még nagyobbra tudjuk duzzasztani. De akkor lát esélyt arra, hogy belátható időn belül egy népszavazás keretein belül erről döntsenek az állampolgárok? Én biztos vagyok benne, 2028 körül van az az időpont, amikor a mi számításaink szerint a magyar gazdaság növekedési töblete miatt elérjük azt a fejlettséget, amikor Magyarország már nem lesz jogosult az Európai Uniós támogatásokra, és innentől fogva a magyar társadalomnak is a nézőpontja döntő módon meg fog változni. Hozzáteszem, hogy nem kell feltétlen addig várni ezzel, hogyha a Huxit párt ezt az eredményes felvilágosító munkát el tudja végezni a társadalmon belül, akkor ennek a beszélgetésnek az időpontja jóval előrébb hozható. Itt nagyon sok olyan megalapozó szakpolitikai munkára van szükség, amit el kell végezni a következő időszakban. Tovább kell fejleszteni a keleti kapcsolatainkat, tehát pont az ellenkező irányba kell menni, mint ahogy most Nyugat-Európa tesz. Tovább kell fejlesztenünk a kelet-európai, az oroszországi, a Kínával történő gazdasági együttműködés lehetőségeit is. Új távlatokat kell nyitnunk a magyar gazdaság számára annak érdekében, hogy ezt a bizonyos közép-kelet-európa svájca típusú szerepkört a magyar gazdaság el tudja látni. Ugye ön egy ismert arca ennek, rengeteg Facebook követővel rendelkezik, a Jobbik országos politikusa volt, de sikerül-e még ismert arcokat megnyerni ennek az ügynek, hiszen talán ez kulcskérdés. Én biztos vagyok benne. De jelenleg, tetsz, hogy ez remény, vagy már vannak, akik... Nem, olyan emberek vannak a tarsolyomban jelenleg, akikkel tárgyalunk, akik szintén hozzám hasonlóan országosan ismer szereplői a magyar politikának. Őket is szeretnénk a jövőben kirakatba tenni, és együtt szeretném velük képviselni a Huxit ügyét. Itt még neveket értelmszerűen a műsorban nem szeretnénk mondani, de reményeim szerint az ősz folyamán már több ilyen embert is be fogunk mutatni, nagy tekintélyű, országosan ismert embereket a magyar közélemény számára, és ilyen módon is megpróbáljuk a Huxit gondolatát meggyőzőbbé tenni. Megjegyzem, ahogy megy előre az idő, egyre több ember lesz az, aki először még ellenáll a Huxit gondolatának, mert azt mondja, hogy hát hogyan léphetnénk ki az Európai Unióból, aztán elkezd azokon az érveken gondolkodni, amiket felsorakoztattunk, puhul az ellenállása, és a végén pedig át fog hozzánk állni. Indulnak az európai parlamenti választásokon? Az európai parlamenti választásokon is szeretnénk természetesen elindulni. Nagyon fontos nekünk az, hogy a Huxit gondolatát az európai parlament színterén is tudjuk képviselni. Fontos látni azt, hogy ha az Európai Uniónak nincs kellően szókimondó kritikusa az európai parlamenten belül, akkor ezek a hangok egyszerűen az európai döntéshozókhoz, tágabb értelemben az európai közvéleményhez nem is juthatnak el. Tehát, hogyha Nigel Farage-ra gondol, akkor az egész Európai Unió Európai Unióval szemben kritikus, nem feltétlenül kilépéspárti, de az Európai Unióval szembeni kritikus lakossága és az Európai Unió barátai egyaránt szembesülhetek azzal, hogy a briteket mi motiválja a kilépés felé vezető úton. Nekem például azért is fontos elmondani a velem egyet nem értő embereknek is a véleményem, mert itt nem arról van szó, hogy Volner megbudjant, a fejére esett egy tégla, és most hirtelen elkezd hülyeségeket beszélni, hanem arról van szó, hogy gazdaságilag, politikailag az életünk hétköznapjait egyaránt befolyásoló érvek vannak amellett, hogy Magyarország távozzon az Európai Unióból. Megértem azt is, aki amellett érvel, hogy maradnunk kell, mert ő bizonyos elsősorban gazdasági típusú előnyöket lát, azonban nagyon fontos tájékoztatást megadnunk arról, hogy mi az, ami indokolja a mi álláspontunkat, és meg kell tennünk mindent annak érdekében, hogy ezt elfogadtassuk.
Na, egy kicsit a Jobbik a végén. Amikor legutóbb nálunk járt, akkor különböző gyakornokokkal folytatott szexorgiákról beszélt, meg is kaptuk a kommentelőktől, vagy meg is kapta a kommentelőktől, hogy ön bizonyára sértett ember, meg ilyen úgy sem volt. Aztán azóta a Jobbik házatáján éppen van egy nem érőszakkal kapcsolatos ügy. Ön szerint ez Jobbikos ügy, vagy néhány embernek az ilyen nagyon undorító hülyesége? Szerintem a Jobbikon belüli belső viszonyok, a munkatársakkal, a hölgy munkatársakkal kapcsolatos belső viszonyok már hosszú ideje nagyon rossz irányba mentek. Talán emlékszik, hogy a Nemzetbiztonsági Bizottság nemrég leköszönt elnöke, Stumer János egyszer egy Jobbikos tisztújításon úgy fogalmazta meg a saját törekvéseit, hogy föl kell számolni a prostitúciót jelentő Jobbikos gyakornoki programot. Ő nem véletlen használta akkor sem ezeket a szavakat. Ez nyilvánosan hangzott el? Ez egy zárt körben hangzott el, a párt tisztújító kongresszusa előtt hangzott el, ezt valaki fölvette és a közvélemény elé tárta. Megjegyzem, nem én voltam, én akkor már nem voltam a Jobbik tagja, mielőtt még valami liberális újságíró rám gondolna. Azonban fontos azt látni, hogy ezek az őszinte a közösségen belül tett kijelentések olyanok voltak, amit mindenki értett a Jobbikon belül, hogy Stumer János mire gondolt. Nem szorult bővebb magyarázatra. Én ennek a jelenlegi esetnek, Szilágyi György élettársának a megerőszakolása mögött ennek a tendenciának a továbbélését látom, tehát ezt a vezetésnek, ezeket a viszonyokat fel kellett volna törnie. Amikor tudatában lesz Jakab Péter annak, hogy megtörtént ez az bizonyos erőszak, akkor neki azonnal el kellett volna járnia ebbe az ügybe. Megjegyzem egyébként, hogy itt nem érdemes Jakab Péternek hazudoznia. Hát a közélemény előtt sem életszerű az a magyarázat, hogy történik egy nem erőszak, és ő neki az elkövető, vagy bocsánat, az áldozat élettársa csak 5 hónappal később szól erről az esetről. Ön szerint ez életszerű? Hát nem életszerű. Ezt mindenki tudja, hogy ez nem így működik. Megtörténik, nyilván azonnal jelezték Jakab Péternek, csak ő most megpróbál a felelősségtől ilyen szánalmas hazugságokkal mentesülni. De akkor ön azt mondja, hogy ez az ügy, mint amilyet most látunk, és mert ez egy, tehát mégiscsak egy bűncselekmény, és ráadásul erkölcsileg is, talán függetlenül attól, hogy ki milyen nézeteket van, szóval, hogy ez nagyon nem fér bele, hogy ilyen ügyek a Jobbikban több is volt, mert ezért kérdezem, hogy ez egy darab elszigetelt eset, vagy hölgyeknek a kihasználása, vagy ahogy Stumer János akkor fogalmazott, hogy a prostitúciós gyakornoki program, vagy majd ön pontosítja nyilván, hogy ezek ilyen általános dolgok voltak a Jobbikban? Ilyen szintű nemi erőszak ügyről nem tudunk, azonban az nagyon fontos megállapítás volt, ami Stumer János annak idején tett. Én magam egyébként a gyakornoki programnak az ellenzője voltam, én ugyanis azt láttam, hogy valamiért az előnyösebb külsejű hölgyeket előnyben részesítették a munkatársá válás során, mint mondjuk a férfiakat, akik semmivel sem voltak rosszabb képességűek, tehát ennek már ilyen szempontból történelminek mondható hagyománya volt a Jobbikon belül. Ez még most is így van? Nyilván én most már nem látja. Én most ugye pár belső viszonyait nem látom, de meggyőződésem az, hogy igen. Miért változott volna, illetve abból, amit most itt tapasztalhattunk a Szilágyi György élettársát érintő erőszak kapcsán, a párt reakciói, az elkövető mentegetése, azoknak az álhíreknek a terjesztése tudatosan ebben a közösségben, hogy itt a lány volt, aki idézőjelben rámászott az elkövetőre, és tulajdonképpen az ő felelőssége az egész. Ezek csupa-csupa olyan dolog egyébként, amiért a baloldali és liberális politikusok első szóra minden esetben visítva tiltakozni szoktak. Most azért nem tiltakoznak, mert egy olyan párton belül történt meg mindez, aki a szövetségesükké vált, és ha a szövetségesük, akkor a nemi erőszak már is nem számít nemi erőszaknak, akkor ez az egész ügy úgy tűnik, hogy kevésbé fontos. Hadd tegyek fel egy kicsit kínosabb kérdést, hogy miért van az, hogy a jobbikos politikusok esetében egy csomó magánéleti válságot lehetett hallani? Tehát, hogy más szinte senki nem a feleségével ért, hanem mindenkinek élettársa szeretője, nem tudom én mielőtt ezt lehetett érzékelni, és ez nem csak az elmúlt egy évben, hanem mondjuk az elmúlt pár évben.
Szerintem nincs olyan különlegesség a Jobbikon belül, ami ebbe az irányba mutatna. Itt azt kell látni, Magyarországon minden második házasság válással végződik. Egy politikai szereplőnek nagyobb esélye van arra, hogyha a házasság a válságba jut, akkor ezt a sajtó ki fogja hangosítani, és erről beszélni fognak az emberek. Adott esetben hazugságokkal keverik ezeket a sztorikat annak érdekében, hogy még érdekesebb legyen a médiában történő tálalás, de olyan jellegű különbséget, amit én ebben az ügyben látnék a magyar társadalom, azt aki belép a Jobbikba, vagy aki belép a politikába, ott törvényszerű, hogy megcsalja a feleségét, meg elváljanak. Meg kicsit most a Jobbikot nézve, ez szinte nincs olyan politikus, akit ne hoztak volna hírbe valakivel, vagy ne robbant volna ki valami botrány a Jobbik táján. Én mondom, nagyon nagy eltérést így az ország átlagától egyébként nem látok, tehát a minden magyar házasságból minden második válással végződik. Szerintem a Jobbikon belül is nagyon hasonló arányokat lehet tapasztalni. Hozzáteszem azt is, hogy nyilván aki mondjuk a politika élvonalában van, az azért jelentős terhelésnek van kitéve. Ez a jelentős terhelés adott esetben a magánéleti kapcsolataira is rányomhatja a bélyeget. Én például konkrétan a vállalkozó barátaimnak még 2010-ben azt mondtam, hogy olyan semmi különös nem lesz, elmegyek majd politizálni, de ugyanúgy rá fogok érni, mint most. Aztán utána 6 évig csak karácsonykor volt szabad napom, mert egyébként még a nyarat is végig dolgoztam, annyi volt a munka. Ez nyilván egy önkéntes tehervállalása az embernek, de nagyon sokan ezt nem tudják feldolgozni. Na és akkor végezetül egy utolsó kérdés. Hogy értékeli a Jobbiknak a mostani országgyűlési szereplését, illetve azt látjuk, hogy a Jobbiknál van egy űr, ezt tudja-e pótolni bármelyik párt, akár a Mi Hazánk mozgalom, akár önök, és egyáltalán hogy látja például a Huxit pártot ebben az univerzumban? Szerintem fontos látni azt, hogy a Jobbikkal semmi meglepő nem történt. Én 2018-ban elmondtam azt, hogy a 22-es választásokig a baloldallal történő szövetség fennmarad, mert a baloldal vezetője Gyurcsány Ferenc használni fogja a saját hatalmi céljainak érdekében a Jobbikot. Most bebizonyosodott az, hogy a Jobbik nem hozott új szavazókat ebbe az összefogásba, a szerepe értelmét vesztette. Most az történik, ha megnézi a baloldali sajtó hasábjait és különböző baloldali vezető politikusok nyilatkozatait, elkezdték a Jobbikot ledarálni, és elővetítették azt, hogy az EP választásokon már semmiféle összefogás nem lesz, a Jobbik akkor el fog érni egy rossz eredményt, és mint okafogyottat ejteni fogják a baloldali összefogás szereplői között. Ez például azt is jelenthető, hogy a Jobbik nem szerez mandátumot, vagy szerez egyet? Hát egyet szerzett legutóbb is csak, tehát a 18-as választások után egy évvel már csak 6%-ot tudott elérni a Jobbik az EP választáson. Ez egy óriási zuhanás, hiszen kevesebb, mint harmadára zsugorodott a párt népszerűsége. Fontos látni azt, hogy itt ez az egy mandátum is most már megkérdőjeleződött, hogy egyáltalán összeképes-e jönni a Jobbiknak. Nyilvánvaló, hogy új lehetőségek keletkeztek, a Fidesz is erősödött a Jobbik szavazóinak elvándorlásából, ami Mi Hazánk parlamenti párt lett a Jobbik szavazóinak az elvándorlásából, mi pedig a Huxit pártban azt látjuk, hogy nagyon sok az Európai Unióval szemben kritikát gyakorló jobbikosnak másra van szüksége. Nem a Mi Hazánk adott esetben általuk szélsőségesnek gondolt politikájára, nem is arra a kormányzati politikára, amit hosszú időn keresztül volt jobbikos szavazóként rendkívül kritikusan néztek, hanem egy olyan értelmiségiek által vezetett és kellő szakpolitikai magyarázattal szolgáló pártra, ami az Európai Unióval szemben megfogalmazza ezt a kritikát, tehát nyilvánvaló nekünk is nagyon sok olyan aktivista jelentkezik most, aki korábban jobbikos volt, és ingyen önként felajánlja a saját munkaerejét annak érdekében, hogy a Huxitnak segítsen. Kíváncsian várjuk, hogy mi lesz ebből. Volner János, köszönjük szépen. Én is nagyon köszönöm a meghívást.